Sziasztok! Alkossunk egy kis pixel grafikát Photoshopban. Maga a módszer az elsajátítható hasonlóképpen Photopay-ben vagy GIMP-ben is. Fogunk egy rajzfilmhőst, majd 3 fázison végig haladva alkotunk belőle egy realisztikusabbnak nevezhető megjelenést. Alanyunk pedig most Peter Griffin lesz a Family Guy-ból, úgyhogy keresek is róla egy fotót. Törekszem arra, hogy minél jobb legyen a minőség, bár most ennek nem sikerült teljes mértékben eleget tennem, ami nem is baj, mert látjuk, hogy azért a dolog így is működőképes. Hozzunk létre egy HD felbontású vásznat, dobjuk bele a képet, jelöljük ki, fordítsuk meg a kijelölést, majd töröljük el a felesleges részeket, maradjon az csak, amire koncentrálunk, méretezni most nem kell. Az első fázis egy körvonalak nélküli és részletektől mentes verziójának előállítása, mármint az eredeti rajznak. Fogok egy részt, mint például a nadrág, kijelölöm, mondjuk a varázspálca eszközzel, a kijelölést pedig kibővítem valamekkora mértékkel, hogy beletartozzon a körvonal is, és ne legyenek hézagok. Illetve még kicsit finomíthatok rajta, hogy több dolog is beletartozzon az adott területbe. A célom a kijelölt területnek a kitöltése az eredeti színnel, azt szépen ellopom, egy új réteget kitöltök ezzel a színnel, és már meg is vagyok. Azt esetleg észrevehetem, hogy sokkal durvább szélei vannak neki, tehát egy ilyen szögletes görbék, bármilyen hülyén is hangzik, úgyhogy érdemes a kijelölésre egy simítást is alkalmazni, ami által görbébbek lesznek a görbületek, így már látható, hogy jó. Amennyiben az adott programban van erre lehetőség, hasznos lehet vektoros alakzattá alakítani, tehát a kijelölést munkagörbévé fogom konvertálni, ekkor akár szerkeszthetném is még spécibben a kis kijelölt pontjaimat, adok hozzá kitöltés réteget, és akkor új rétegen vektoros alakzatként jön majd létre. Ez majd azért lesz jó, hogy a későbbiekben még könnyebben lehet vele dolgozni, illetve amikor majd átméretezem, akkor is hasznos lesz, mert nem fognak eltorzulni a képnek a szélei. Miután ez megvan, elkezdem csinálni a többi részt is, például a cipő esetén, azt is érdemes kicsit kibővíteni, hogy majd amikor a nadrág alatt lesz, ne legyen hézag köztük, tehát a nadrág tökéletesen rá tudjon takarni a cipőre. Hát körülbelül úgy választom ki ezeket az alakzatokat, amik különböző rétegen lesznek, hogy a különböző színű, az egymástól jól elkülönülő formák, lábak, a cipő, a kar, a fej. Egyébként az ing esetén lehetne akár annyira elszeparálni a dolgokat, hogy az ing ujjak, mert majd a későbbiekben látni fogjuk, hogy ez is azért problémát tud jelenteni számunkra. Fontos még természetesen a rétegeknek a sorrendje, hogy mi az, ami feljebb van, és mi az, ami kitakar másokat. Tehát például a cipőt kitakarja a nadrág kitakarja az övet, viszont az övet és a nadrágot kitakarja az övcsot, de arra jön rá az ing, és én most konkrétan ezt úgy találtam ki, hogy az ingre kerül majd rá a fej, meg balkar, amit mi jobbnak látunk, az az ing fölé jön, viszont az a kis részlet, ami látszik a másik karjából, az meg nagyon hátul lesz, hogy mindenki más kitakarja. És akkor a cél, hogy a végén kapjunk egy ilyen klasszik, ilyen kis clipart-szerű, teljesen homogén, színes részekből álló kis figurát, amely annyira egyszerű, mint a faék, és majd ebből fogunk tovább építkezni. Így gyönyörű szépen át is méretezhető, és nem torzulnak az élek. A második fázis az igazán kulcsfontosságú, ahol árnyékolást kezdek alkalmazni, ettől lesz az egésznek ilyen térhatása. Hát ezt minél jobban gyakoroljuk, minél többször csináljuk, annál jobb. Tehát az első például a színátmenet az klasszikusan jó tud lenni, feketéből a semmibe megyünk át, nyilván maszkolást alkalmazunk, hogy csak azon a részeken jelenjen meg, ahol meg kell jelennie, tehát például a nadrág területén belül, és értelemszerűen áttetszővé tesszük, tehát nem totál fekete, csak az a célunk, hogy a sötétítést tudjuk vele szépen belőni. Ez egy mindig jó módszer, hogy alul van a sötét, felül pedig a világos vagy a normál színű,
hiszen fentről érkezik a fény. Ezzel még nem vagyunk készen, ilyenkor elkezdünk árnyékokat festeni, az ecset eszköz tök jó erre, beállítunk neki egy megfelelő méretet, a kéménységét levesszük, hogy ilyen szép lágy széle legyen, illetve azt a flow értéket, a folyatértéket is levesszük, hogy egy ecset vonásra csak viszonylag keveset vigyünk bele a feketéből, és akkor a maszkolásnak köszönhetően szintén új rétegen elkezdünk festni a lábnak erre a jobb oldalára, tehát tegyük föl, hogy ott lesz árnyékosabb. Tehát az egyik oldal így ezáltal meg is van. Középen is kellene egy ilyet alkalmazni. Itt maszkoláshoz akkor használok mondjuk egy ilyen lasszó eszközt, és akkor csak úgymond a baloldali résznek a jobb oldalára festek árnyékot vele, hogy érezhető legyen, hol választódik el egymástól a két lábszár. Ilyenkor azért könnyedén előfordulhat, hogy olyan helyre is festek, ahova nem terveztem, vagy mondjuk túl erőteljes lesz, akkor radír segítségével egy kicsit finomítani tudok rajta. Ekkor másik oldalról is adok neki a lábszárának egy kis árnyékot, és már kezd kijönni a forma ennek a lábnak, ez a hengeressége úgymond. És akkor ugyanezt kezdem alkalmazni az összes többi alakzat esetén is, illetve ahol szükség van rá, akkor még beiktatok egy kijelölést a maszkolás elősegítéséhez. Közben kiderülhet egyébként, hogy valahol rosszul csináltam meg a kijelölést. Mivel vektorossá alakítottam, ezt viszonylag könnyű módosítani a közvetlen kijelölő eszközzel. Rákattintok a pontra, szépen helyre rakom, és már minden rendben is van. Az ing esetén a legmacerásabb a történet, ott tényleg lehet, hogy nem lett volna rossz, hogyha akarok. Külön rétegen vannak, a fene se tudja. Tehát ezt mindenki eldönti magának, én most úgy hidaltam át a dolgot, hogy kijelölést használtam hozzá, tehát az egyik legamatőrebb verzió, de tulajdonképpen végül is azért működik. Itt azt kell figyelembe venni, hogy mi az, ami árnyékot vet a másikra, mi az, ami a másik alatt van, ami rátakar a másikra, tehát ezzel nagyon sokat el lehet tökölni, és nem is biztos, hogy feltétlenül profira tudjuk elsajátítani a dolgot. Érdemes akár neten rákeresni inges emberekre, és tanulmányozni kicsit, hogy a különböző gyűrődések árnyékok szempontjából miként jelennek meg, és akkor onnan tudunk magunknak lopni egy kis tudást, hogyha éppen arra van szükség. Egyébként most én se a tökéletesre hajtottam, csak arra, hogy azért nagyjából meg tudjam mutatni, miből épül fel a dolog. Természetesen, ha vélprofi módon akarjuk csinálni, megtehetjük egy kis gyakorlással, meg hát akkor jóval több időt kell beleölni, mint amennyit én rászántam erre a videóra. Az övnél is fontos tudni, hogy mi az, ami az övre vet árnyékot, mi az, amire az öv vet árnyékot, tehát most jelen esetben például a nadrágnak meg az övnek a viszonya. A fej megint nem egy egyszerű művelet, nyilván lent árnyékosabb, meg esetleg még ott a jobb oldala is, és amikor jönnek a különböző kis domborulatok, az áll, a száj, az orr, hát lehet, hogy ez elsőre nem megy maradéktalanul jól, de ha az ember kicsit játszadozik vele, akkor egy idő után menni fog. Én azért megpróbáltam a lehető legjobban kihozni belőle adott idő alatt. Annyira végül is nem lett rossz, de valószínűleg, hogyha több időt is foglalkoztam vele, akkor még jobb lenne. Érdemes azon elgondolkodni, hogy a szájnak általában az alsó része, ami mondjuk egy kicsit talán fényesebb, azt úgy jobban éri úgymond a fény, és a felső ajkunk pedig egy picit árnyékosabb. És ettől kicsit olyan szájasabb tud lenni a dolog. Csak ne felejtsük el, hogy a kitüremkedő dolgoknak az alja valamennyivel sötétebb, oda kevesebb fény jut, viszont azok még árnyékot is vetnek. Rakhatunk hozzá egy kis fényességet is, csak ne vigyük túlzásba, tehát én az előbb itt majdnem heregolyókat csináltam az állából, ami nem feltétlenül lenne rossz, hiszen ugye ezt többször említették már a sorozatban is, hogy körülbelül annak feleltethető meg.
szemeknél egyébként nem fog arra törekedni, hogy életű legyen. Lesz egy nagy, fehér szemgolyó, meg benne lesznek a kis fekete golyócskák. Tehát ezt úgy körülbelül átveszem úgy, ahogy van. A szemüveget most egyszerűen alakzattal oldom meg, létrehozok egy ellipszis alakzatot, adok neki réteg stílusként körvonalat, hogy ne legyen kitöltése, nem az opacitását veszem le, hanem a field, a kitöltés értéket, így a körvonal megmarad, másolom, és mivel most nagyon lusta voltam, egyszerűen lasszó alakzattal kijelölöm a többi részét a szemüvegnek, kitöltöm, és akkor mondhatni készen van. Egyébként, hogyha egy alakzattá akarom tenni, akkor rasterizálnom kell a két vektoros kört, majd egyesíthetem a kijelöléssel létrehozott további vonalkákkal, és akkor készen vagyunk. Esetleg a fej az a kritikus rész, ami lehet, hogy nem eléggé kontrasztos, tehát nem eléggé jönnek ki a formák, ott esetleg még lehet trükközni azzal, hogy duplikálom az árnyékhatásokat és sötétebbre veszem. Na és akkor most jön a harmadik fázis, a textúrázás. Ez az, amivel úgymond feltesszük az i-re a pontot. Elkezdünk a neten keresni mindenféle textil, farmer, bőr, meg hasonló textúrákat, és ezeket szépen belecsempésszük, ugyanúgy maszkolással a mi kis alakzatjainkba. Állíthatok fényességet, állíthatok kontrasztot, telítettséget, akár kicsit eltolhatom a színt, az áttetszőségét is állíthatom, és hát természetesen méretezhetem, és érdemes még egy kicsit alkalmazni a hajlítást is, hogy még inkább úgy látszódjon, hogy a formának megfelelően torzul maga a minta. Nem lesz ilyen nagyon egyenes, ilyen merev hatása. És akkor jöhet a nadrág, mondjuk egy ilyen farmer mintával. Jöhet az ing, hát oda ilyen egyszerű textil mintát hoztam most csak be. Ha a mintázat túl nagy, akkor le kell kicsinyítenem. Viszont így ugye kicsi lesz, és hogyha nagy területet akarok elfoglalni vele, akkor esetleg játszadozhatok azzal, hogy másolom magát a réteget, és ha olyan könnyen nem tud a kettő illeszkedni egymás mellé, akkor az egyikből elkezd egy kicsit finoman törölgetni, a másikat meg alá csúsztatni, hogy azért látszódjon, hogy a kettő úgy relatíve egybeolvad, de nyilván már nagyobb területen van a textúra, mint az előbb, és akkor ezt még másolgatom, törölgetek, fölé rakom, és mikor elég helyet elfoglal, amire szükség van, akkor egyesítem. Ugyanúgy maszkolás, méretezés, torzítás, és akkor ott is van, még állíthatom a kontrasztot, állíthatom a fényességet, vagy akár szimplán csak az áttetszőségét a textúrának. Most arra törekszem, hogy hasonló színűek legyenek, mint ami a kiinduló pont is volt, tehát most tulajdonképpen maga a textúra adja meg a színt is. Amennyiben nem találok olyat, hát akkor nyilván vagy áttetszővé teszem, vagy adok neki valamilyen fajta overlay effektet, vagy én magam átszínezem a textúrát, hogy olyan legyen, mint amit szeretnék. Az egyik legmacerásabb része az egésznek a bőr. Hát én általában azt csinálom, hát általában már én amilyen gyakran ezt csinálom, keresek sima bőrtextúrát, ami valamilyen kar vagy ilyen jellegű, azokat szépen ráhúzom a végtagokra, utána pedig még szoktam keresgélni kimondottan arcra vonatkozó bőrtextúrákat, és aztán kisebb-nagyobb sikerrel találok is. Szokták egyébként azt csinálni, hogy komplett arcokat letöltenek valakiét, és akkor abból szedegetik ki a lényeges részeket. Főleg itt érezhető, hogy szükség lesz a kis árnyék rétegeimnek a másolására, tehát megkettőzésére. Úgy lehet, hogy kicsit túl erőteljes lesz a fekete, úgyhogy valamilyen fajta réteg átfedési módot kellene beállítani, meg esetleg egy kis áttetszőséget, hogy ne annyira feketés legyen, hanem sokkal inkább barnás, ez már úgy közelít hozzá.
Ugye a haj az megint egy érdekes dolog. Azt lehetne nagyon-nagyon csinosítani, hogy a hajrésznek a széleit, mármint az alakzatnak a széleit finomítjuk, hogy sokkal hajasabb hatása legyen, vagy akármi. Hát itt kimondottan az a lényeg, hogy komikus legyen, tehát nem megyünk bele, ilyen gyönyörű, szép, éles határai lesznek a hajnak, miközben a textúráját hajszálak alkotják. És akkor miután készen van, akkor helyezzük be őt egy megfelelő környezetbe, keressünk egy kis nappalit, ahol ő állni tud, tehát nehéz olyan nappalit találni egyébként, ahol nincs dohányzó asztal, hanem egy üres szőnyeg. Oda betesszük, kicsit levesszük a telítettségét a nappalinak, hogy passzoljon, kicsit elhomályosítjuk, gyorsan festünk valami kis kamu árnyékot, és akkor tulajdonképpen el is készültünk. Mese szép lett. Ezek után pedig mindenki próbálja ki otthon, válassza ki kedvenc rajzfilm figuráját, és csinálja meg ugyanígy, gyakorolja be a mozdulatokat. Köszi, hogy itt voltatok, sziasztok!